Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Megpróbáltam egy kicsit a mikrofonomon állítani, mert úgy érzem, mintha egy icipicit gerjedne a hang, és egyszerűen nem találom azt, hogy mi történhetett, mi állítódhatott el, szóval kérlek, ezt nézzétek el nekem, majd egyszer, hogyha rájövök, akkor mindenféleképpen megcsinálom. Na, nincs a játéknak hangja. Miért nincs hangja? Azért nincs hangja, mert levettem. Na, de most már visszaraktam. Na szóval most már a játéknak is van hangja. No, itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 16. részénél, aminek címe az lett, hogy Vas és acél, mert ugye a nehézipart szeretnénk felvirágoztatni az országba, menjünk is, haladjunk is tovább. Na most, ja, még nem készült el az első vasúthálózat az országba. Azt akartam megnézni, hogy néznek ki, de még egyelőre még lovas szekerek mászkálnak itt az Alföldön. Na lássuk, Freedom of Trade. Aha, jó, oké, ezzel én most nem foglalkozok. Igen, hát nagyon szeretném, de hát ezt most nem tudom megcsinálni. No, hát akkor haladjunk tovább. Hoppá! Mi történik? Az oroszok elkezdenek háborúzni a törökökkel. És ugyan miért? Perzsiát szeretnék, hogyha elengednék, mert hogy Perzsiát elfoglalták. De nem is értem. Tehát Perzsia az alapból háborúzik az oroszokkal. Ja, mert Perzsia beszállt a bigyók mellé is, nemzetek mellé. Hoppá! Na, hát ez érdekes dolog. Ez így egy nagyon érdekes dolog. Oké, na szóval akkor itt viszont úgy néz ki, hogy eszkalálódni fog egy háború. Lássuk, hogy mi ebbe be tudnánk szállni. A poroszok azok húznak a ruszkik felé. Hát, hogyha beszállnak a poroszok is, akkor nem lenne rossz ötlet lehet megtámadni a törököket. Pluszba vagyunk, miközben építkezünk. Nagyon jó, amely egy szénbányát elkezdtek a befektetőink csinálni. Hol tart a törvénykezés? Hopp, Klapka György visszavonult, ő nem tartozott senkihez. És Görgei uram lett. Az igen. És Görgei uram lett a vezetője. Hogy hívják? Segítsetek nekem. Az Armed Force-nak. Görgei uram. Na, Görgei uram, te jó szolgálatot tettél már eddig is. Bízom benne, hogy törvényekben is segíteni fogsz engem. Nagyon bízom benne, hogy működni fog, mert lassan el kéne kezdünk kacsingatni. Na, végre. Szavazás időszakába belépett. Na lássuk. Itt közben mi a helyzet? Nem ez. Nem az eszkalációs dolog. Nem tudok belépni. Mi nem tudok belépni? Bár mondjuk nem is akarok belépni. Igazából azt szeretném, hogy egy ilyen nagyon nagy háború alakuljon. És akkor hát ha. Jó, papírüzemünk az kész van. Tök jó. Hogy áll így a piac? A papírnak elvileg lejjebb nyomjuk még jobban az árát. Nagyon jó. És hát igen, faipar. Na. Mi lesz ebből? Beszállnak a poroszok is. Beszálltak a poroszok is. Na, hát akkor. Miért nem tudok? Hát pedig az interestem az kim van. Na, kedves törökök. Mi lenne? De miért nem?
Ja, mert hogy jó a kapcsolatunk. Ez lehet, hogy egy vissza nem térő alkalom arra, hogy a törököket megnyírbáljuk. Szerbek. A szerbek azok nagyon lázadoznak. A Vasalföld egyáltalán nem. És Moldávia sem. Moldáviában milyen dolgok vannak? Hoppá. Acélipar, fegyverüzem. Az nagyon jó. Egész korrekt. Hát itt szenet azt nagyon nyomják, de más nagyon nincsen. Szerbeknél itt is van vas, van szén, ólom, és itt is már a motoripar ki van építve. Hú, de nagyon jó lenne, hogyha mi most itt megtámadnánk a törököket. Jó, tudjátok mit? Legyen akkor a következő dolog, hogy azt mondjuk a törököknek, kedves törökök, én Amondó vagyok. Azt nem értem. Most miért mutatta azt? Aha, poroszok beszálltak ellenük, azt tudom. Ugye itt vannak a poroszok. Nagyon jó. Ezt el fogjátok veszíteni, kedves törökök. 6800, 4900. És hívom 2 Szicíliát is, hogyha már van ilyen tök jó szövetségünk. Na, akkor, kedves törökök, a diplomatáidat én azt mondom, hogy elzavarom. És akkor tudok valami érdekeset csinálni? Még mindig nem. Jó, akkor roncsuk a kapcsolatokat. Márpedig ebbe a háborúba be kéne szállni. Na és az oroszok azok jóba lettek velünk. Sőt, tudjátok mit, törökök? Ó, még nem. Azt még nem lehet, viszont az oroszok, azok most kedvelnek minket, defenzív pakt, nem. Jó, akkor mindegy. Mindegy is. Hát igen, ezt előbb kellett volna elkezdeni. Fú, ebben pedig nagyon nagy háború lesz. Mi ők megjavítják velünk a kapcsolatot? Javítsátok már törökök velünk a kapcsolatot. Trade privilégium. Mit tudnánk csinálni? Megromoljon a kapcsolatunk még jobban. Már kiutasítottam a diplomatáikat. Ott van. Humiliationnel. És a svédek elvileg jönnének a törökök mellett. Azt ugyan miért? Mert nektek mi van a svédekkel? Mi van veletek a svédekkel? Na lássuk. A Humiliationbe elindítjuk. Akkor jön Moldávia, Tunézia, Tripoli, a Havasalföld. Igen, és a törököknek a nagyserege. Szép kis flottájuk van amúgy.
Na lássuk, mi fog ebből történni. Na, most már rivalizálhatok veletek? Még nem. Két front van. Na lássuk. Hát erre kíváncsi leszek, hogy kicsit vegyük fel a játékidőt. Na. Két Szicíliának azt mondom, hogy mint szövetségesként szállj be a buliba. És adjunk Wargort akkor a dolgokhoz. Mint például Conquest State. Havasalföld. 25-be kerülne. Mondjuk lehet, hogy nem kéne egyből. Bőven elég, hogyha átadja nekünk Havasalföldet. Add át Havasalföldet. Add át nekem Moldáviát is. Szerbiát engedje el. A szerbeknél van vas és ólom. Mondjuk az nálunk is van, tehát azzal úgy különösebben nincsen probléma. Akkor viszont mit lehetne kérni? Bosznia-Hercegovinát elengedni, Ciprust, Albániát. Mondjuk ez a Bosznia-Hercegovina nem rossz ötlet. Mennyi ponton van még? 79 van. Jó. Két Szicília beszáll a buliba. Jó, két Szicília beszáll a buliba, nagyon jó. Jó, ennek nagyon örülök. És akkor közben rivalizálás, még mindig nem. Még mindig nem. Akkor viszont... Ja, nem itt. Hol van itt? Na, mit kérjünk még tőlük, ugye? Moldáviát, Havasalföldet elkérjük. Gondolkozom azon is, hogy Szerbiát, avagy férjünk hozzá valami... Jó, Tripolitán, Tunézia. Mi lenne, hogyha... Aha, jaj, oda nincs érdekeltségem. Akkor viszont... adjanak nekünk pénzt a törökök. $12K, az 16. Vagy azt mondom, hogy nagyon sokat adjatok, és az 45. Per hét, és igazából összeomlik a török birodalom, hogyha elverjük őket. És 45 infemi. Akkor már 70 fölött leszünk, az úgy már nem lesz oké. Akkor 29. Így 21 000 pénz, 63%-a. Notorikus vagyok. Hát ezt jól elszámoltam. Ezt jól elszámoltam. Na jó, mindegy. Mindegy is. Mit tudok még hozzáadni? Van még 35. A pénzt mindenféleképpen kérem. Havasalföldet mindenféleképpen. Moldáviát mindenféleképpen kérem. És akkor vonjátok vissza
vonjátok vissza ezt a követelést. Vonjátok vissza ezt a követelést, és semmi keresni valótok az eredeti anyaföldön. És nagyjából ennyi, mert maradt 5 pontunk. Nyugat-Szerbia, Kréta, Dobrudzsa. Na mindegy, jó lesz ez így. Jó lesz ez így, úgy vagyok vele. Jó, ezt lekapcsoljuk, az biztos. Azokra ki van vetve az adó, tök jó. Jó, hadsereg az maxon van. Hogy áll nekünk a hadsereg? Amúgy. Kemény 41 ezredünk. Skirmisherek. Hát én a mondó vagyok, hogy fejlesz fel őket. Mobilizációba. Ez a 2 van nekik. Hát jó. Jó, lássuk, hogy mi történik még. Jó, amennyit csak tudtok lőszerből, hordjatok befele. Jó. Miért 84? Ennyi erővel akkor elkérhettük volna az összes pénzüket. Na jó, mindegy. Na lássuk, mi lesz ebből. Ugye erre a frontra ott van kinn a teljes hadserege, itt van 39 ezred. Jó, akkor én amondó vagyok, hogy mobilizálom a hadsereget. És úgy néz ki, hogy ketté kell, hogy szedjem. Mert a védekezőt ide berakom. Jó, azt fogom csinálni, hogy akkor csinálok egy új hadsereget, amiből tizenkettőt átrakok ide, meg őket, meg őket. Úgy. Oké. Jó. Ti védekezni fogtok itt. Ti pedig támadni fogtok itt. És az első magyar hadsereg nek majd, hogyha kitört a háború. Na jó, lássuk. Csoportosítanak át. A britek beszálltak a törökök oldalára. Tibet is? Na most szórakoztok velem, ugye? Ebből viszont baj lesz. Na mindegy, lássunk egy kis izgalmat. Magyar Szocialista Demokrata Párt. Választások vannak. Konzervatív párt, a vallásosok. Őket biztos, hogy nem. Ti menjetek nagyot. Jó, legyen ez. És akkor hogy állnak a választások? Még nem tudjuk, viszont eszkalálódni fog a háború mindenféleképpen.
Na lássuk. Be tudunk-e szállni a buliba? Rendesen. Első magyar hadsereg. Nek. Célkitűzése. Jaj, nem ez. Nem invasion, még mindig. Nem stratégiai. Havas Alföld. Így. Na gyerünk skacok, lássuk, hogy mi lesz ebből. Jó, annak nagyon örülök. A törökök azok. Most ebből egy front lett? Jó, Görger ugyan betört. Nagyon jó. Fú, mi most nagyon nagyot vállaltunk. Jó, visszaverjük őket, nagyon jó. Magyar területre betörtek. 12%-a. Jó, akkor viszont a védekező félnek. A mondó vagyok. Hogy akkor... Hogy áll a... Jó, pluszba vagyunk, oké, jó. Négy, az úgy 5. 5. Úgy rakjunk össze egy kisebb hadsereget még. Mert úgy látom, hogy kelleni fog. Így. És hagy szóljon. Nagyon gyorsan hagy szóljon. Itt visszavernek minket. Magyar foglalás is van benne. Jó, betörtek hozzánk. Na mi van akkor? Ezt még úgyse próbáltam ki, hogy ugye jönnek itt a... Wow. Dániel. A Trade Union egy liberális ideológiai emberke, és az MSZDP 64%-ban nyerte meg a választásokat. Ami azt jelenti... Te ki vagy, mi vagy? Te egy tradicionalista vagy, hát te nagyon nem szeretném, hogyha bekerülnél a hatalomba. Törvények. Igen. Command Economy. Work Protection. Jó, mi lenne, hogyha az MSZDP kormányozna csak? Én azt úgy értékelem. Na, mit vállaltunk be magunkra? Csuhú! Jó, hát a britek blokkádolnak. Roppantul örülök.
Ajjaj. Hát ez lehet, hogy nem lesz jó ötlet, skacok. Ez lehet, hogy nem lesz jó ötlet. Minusz, minusz. Iskolázás. Nemzeti milícia. Ez se lenne rossz, csak ugye akkor a teljes lakosságot militarizálnánk. Parlamentarizmusba. Ez micsoda? Ez most így hirtelen nem derül ki. Jó, viszont ezt elkezdhetjük. Mi az ki? Az radikális mozgalom. Nem örülök. A szerbek betörtek. Hát ebből baj lesz. Ebből bizony baj lesz. Nem. Mi ezt a háborút így ebbe az esetben nem tudjuk megnyerni. Tessék, adok egy humiliation-t. Jó, oké. Tehát ezt így nem tudjuk. Na, hát kipróbáltuk. Elment 26 percünk arra, hogy visszamásszunk az előző mentésünkre. És folytassuk onnan, ahol amúgy a részt elkezdtük. De ebben mi jelenleg nem tudunk beleszólni, gyengék vagyunk hozzá. És úgy, hogy még a britek is beszálltak ráadásul, tehát ez nevetséges, jó? Ugye itt Görgely Artúr lett a vezető. Na mindegy, teljen az idő, aztán lássuk, hogy mik lesznek itt. Mit szeretnétek? Adjak nektek befektetési jogokat. Mi lenne, hogyha ezt egy kicsikét így átbeszélnénk, és mondjuk egy defenzív paktum a spanyolokkal. Na, mit szólsz hozzá? Tudod mit? Hagyjatok békén engem, spanyolok. A franciákat nem értem, hogy amúgy ők miért nem. De az osztrákokkal defenzív van, a törökökkel pedig... ők nagyon jobban vannak a törökökkel. Na, a poroszok viszont nem csípik a törököket. Na, poroszok, 82. Ebből buli lesz. Biztos, hogy buli lesz. Jó, extrém nagy szél fúj Dél-Erdélybe. Jó, nem vagyunk nagy mínuszba. Államadósság 50%, az nem vészes. Jó, a rifling az mindjárt kész van. És már eszkalálódik is a dolog. Vagy már is kezdődött? Vannak a poroszok. Jaj, már is kezdődött közben a háború, újra. Hát, de az a baj, hogy ezeket akarja liberétálni. Na jó, hát mindegy, hát. Jó. Akkor viszont acélipar, az egyetlen egy acélüzemünk azt szerintem a 100%-on pörög. Így van, hatalmas profittal. És len van az ára. Jó. Akkor viszont... Na lássuk, elkészül a vasúthálózat Alföldön. Változtat-e meg valamit? És bizony változtat meg. Itt van, el is kezdődött a kiépítése a vasútnak. De szépen fog ez kinézni.
természetesen az MSDP-t fogjuk támogatni. De biztos, hogy nem. De miért? Aj. A farmerek legalább adnak valami jó törvényt. Na jó, hát akkor majd menjenek a farmerek is. Jó, meg kell várnunk a választásokat. Jó, kristály, tök jó. Jó, ezeket közben itt elkezdtük, és valamiért felvidéken... Mi a baj? Éheznek. Miért éheztek? A 16%-a a lakosságnak éhezik. Miért? Mi a baj? Hát miért? Miért? Tessék. Alföld, Dunántúl. És elvileg... Ők meg már igen, már használnak. Aha, vasat is használnak. Jó, ti mit csináltok? Jó, több gyümölcs lenne, viszont kevesebb lenne a gabonából. És cukorból. A cukornak az árát is feljebb nyomná. Jó, akkor ezt most így békén hagyjuk. Jó, kiképzés, az rendben van. Na és itt a papírnak az ára. Ja, hogy mert mi ezen vagyunk. Aha. És hogyha erre megyek? Jó, nem baj. Jó, ez így egyelőre. Megvárjuk a választásokat. Jó, beindult a buli. Itt szeretnének a szerbek. Szupportáljam a függetlenségüket. Tudod mit? Én ezt szupportálom neked. Én benne vagyok. Sőt, amondó vagyok, hogy mi lenne akkor, hogyha havasal a földet is. Na mindegy. Én 5 évre támogatom a függetlenségi vágyatokat. Jó, annak a motornak be kell indulnia mindenféleképpen, mert ugye acélból elvileg rendben vagyunk. Igen, tudom, hogy hiány van belőle, de majd mindjárt nem lesz. Ahogy a üvegből se. Jó, hát az oroszok bucira verik őket amúgy. Gyerünk, motor. Ahogy ezeket előrébb tesszük. Éhezés van. Miért van éhezés? Hát ne hülyéskedjetek már velem. Van elég kaja az országba. Hol építjük felvidékre? Na, és megtörténtek a választások. Oké. Akkor amondó vagyok, hogy ti ketten jöttök befele. Úgy, köszönöm szépen. És már folytathatjuk is pályafutásunkat. Az új elnökünk
Mihalovics Dániel, aki egy liberális felfogású ember, és a kormányzatban pedig még az MSZDP van. Ja nem, ja igen. És egy tradicionalista Botmer Kálmán, hát mondjuk ő neki annyira azért nem örülök, hogy azt illeti. Te ki vagy? Te is tradicionalista vagy. Na lássuk, kit hívhatnánk meg. Na te veled mi van? Te is tradicionalista vagy? Nem. Ennyi. Őket négyüket tudjuk meghívni. Ő egy moderét. Nihilis. Értelmiségnek a vezetője. Louis Charles Delacluse. Tradicionalista. Az igen, ez meg elzárná konkrétan az országot. Mondjuk amúgy milyen befolyásuk van? Semmilyen, mi? Modernizáló. Igen. Semmilyen befolyásuk nincs. És ez az 5. Vagy te. Francia. Ferdinand Philippe Orleans. Royalista movementhez ő a radikálisokhoz csatlakozna. Ajjaj. Nem. Nem kell. Na. Ötvös József, aki egy reformer. Na, az jó. És az agitátorom, piaci liberistám. Ja, hát igen, azért lett leváltva. Értem. De akkor az azt jelenti, hogy már lehetne még több, nem? Council Republic. Tanácsköztársaságot vezetne be az értelmiség. Louis Charles Delacluse. Érdekes. Mindegy, ő liberális, az biztos, tehát a Nemzeti Gárdát azt nagyon támogatja, ami azt jelenti, Nemzeti Gárda, Nemzeti Gárda, hol találom azt? A vallás még mindig nem bírom szétszedni. Itt a Nemzeti Gárda. De nem állandó hadsereg van nekünk. Jó, akkor ezt most így egyelőre hagyjuk így. Na, itt mi történik? Trade Unió. Az osztrákok akarják rontani a kapcsolatot, akkor kapja a Trade Unió. És pluszt, és végre az intervention megvan. Végre valahára. Nagyon jó. Per kapit. És nem, és a gyarmatosítás még mindig nem. Migration Control. Az nem. Na, egészségügy. Egészségügy. Nem lenne butaság. Iskolázás. Hát természetesen, hogy azt nem, amit én szeretnék. Egy edukáció pluszba. Nem. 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 Na, mit vezessünk be? Lássuk. A pénz az mondjuk az... Hát... Nem feltétlen lenne jobb. Most már nullán van legalább. De az egészségügy az nekem nagyon tetszik. És a szociális háló is, ugye? Jó, akkor első körben az egészségügyet bevezetjük az országba. Így 1864-ben elkezdjük ezt is. Jó, favágó kunyhók megvannak, oké. Kunyhók, na, iparág. Jó.
És most... Hát miért nem dolgoztok? Tűrmoly nagyon fönn van. Hát ide raktam. Mi a gond? Acél. Úgy. Kemény 2 darab motorra van szükségünk. Nagyon jó. Adózás rendbe vágódott. Jó lesz ez. Jó van. Nagyon sokakkal javítottuk a kapcsolatot. Akkor mi lenne akkor, hogyha a törököknek én azt mondanám most? Bár mondjuk akkor is nekik tudunk menni, szóval tök mindegy. Nem. Nem, most nem bántom még a törököket. Inkább azt kéne csinálni, hogy javítani a kapcsolatokat a nagyokkal. Csak hát a nagyokkal már nem tudjuk. Te ki vagy, mi vagy? Ja, Hát akkor kivel? Hát a törökökkel mindenféleképpen háborúzzunk kellene, szóval... Szerbusz. Essünk neki a kapcsolatoknak a rontásának. Jó, törvénykezés már át is ment a következő fázisba. Jó, miből van hiány? Acélból kezd hiány lenni. És megjött a radikális mozgalom. És ugyan ti mit szeretnétek? Mi nem tetszik, hogy nincs iskola? Hát szeretném, ha lenne iskola, de a kormányzat nem támogatja. Nagyon jó pluszban a pénzünk. Úgyhogy építkezünk, és Tuszkánba építünk vasutat. Na, mi van a havival? Öt évre Észak-Erdély. Aha. Ám legyen. Na, elindul az üvegipar is. Sebesült farmerek. És 40%-ot adna. Hát én ezt bevállalom. Én be akarom vezetni az egészségügyet. Én beszeretném. Na, így halad legalább az idő, úgyhogy pörgetem rendesen. Mi újság Afrikába? Gyarmatosítani ugye még mindig nem tudok, mert ugye a kutya nem támogatja, és azt nem értem, hogy miért nem. Pedig amúgy elvileg ott van. Nem, technológia kéne hozzá, vagy mi kéne hozzá? Hát már megvan. A kamera, igen. Nem értem. Nem értem, mi kéne hozzá. Amúgy. 9-14 hónap, igen, az acél. És akkor acéllal tudnánk már építkezni, hogyha lenne elég acélunk. Nem baj, az üveget ezt befejezzük gyorsan. Az adókat, hogyha visszaveszem, akkor pont nullán lennénk. Jó. Innen ezekről leveszem. Most már. És a mondó vagyok, hogy itt ezt fejezzétek már be. Légy szíves. De miért nem lehet? Nem értem. Mitől ment föl?
Na, nem is értem. Néha nem értem a játékot amúgy. Úgy. Na, hát ha már az előbb nézegettük, akkor tényleg kezdjünk el valamit kutatni. Jó, triázs, igen, ez 3 év. Ez mi? Ágyuk. Hajók. Vagy gyártási metódusok. Ez mondjuk terjed. Kattanj rá erre. Mert az gyorsan megvan. Aztán kattanj rá erre. Mert az is gyorsan megvan. Jó, az üvegipar meg lesz, akkor utána én amondó vagyok, hogy vasból egyelőre nem kell, acélipar nem kell, ruhaipar, Tuszkányba ruhaipar. Nem butaság mondjuk. Igazából. De mondjuk lehet, hogy itthonra kéne inkább először. Úgy az Alföldre, Dunántúlra. Úgyhogy szóljon. És elvileg már lejárt, nekünk már lejárt. És akkor fixáljuk. Beszéljük át újra. Mi lenne, ha én nem adnék? De adnom kell. Jó, Pressburgi. Pozsonyi. Pozsonyba kötött szövetség, vagy szerződés. Na, mi újság van? Nem. Észak-Erdélyben jó csökkenjenek is az életszínvonal, nagyon sajnálom amúgy. Ferdinand Philip Orleans, aha, az Orleans, akit már nézegettünk amúgy. Monarchista, igen, free trade. Nem lenne rossz, de amondó vagyok, hogy nem. Te nem kell lesz. Te ne gyere ide. Lojalista. Hát lojalistánk igazából semminek nincs. Igazából teljesen mindegy. Mi van itt, ami miatt ők nagyon forronganak? Van nekünk a piacon elég papír. Tudjátok mit? Kaptok egy egyetemet, mit szóltok? Dél-Erdélyben van. Észak-Erdélyben is van. Jóformán mindenhol van. Akkor most mi a gond? Nem értem, hogy mi a gond. Jó, acélipar az megy. Üveggyár lassan elindul, és kész, meg is van. Meg is van a kórház. Hála az égnek bevezettük az egészségügyet, ami növeli az életszínvonalat, a várható élettartalmat, ha jól értelmezem, és ugye a sérülésektől is jobban megvéd minket. Halleluja! Na, hol nem adózunk? Mindenhol adózunk, bár mondjuk Horvátország hát akkor Dalmátokhoz rakunk le egy ilyet, csak mert mire. És azért, hogy ezt úgy megcsinálják ott nekünk. Meddig tud felmenni? 80%-ig. Azzal úgy nincs gond, különösképpen. Ja, és akkor törvények. Azt majd a következő részben eldöntöm. Megyek szusszanok egyet. Na hát bízom benne, hogy
tetszett, amit eddig láthatok, és aki nem tette meg, azt kérem, iratkozzon fel a csatornámra, hogy nehogy lemaradjon a legújabb fejleményekről, amikor streamelek. Bízom benne, hogy legközelebb is velem tartotok, aki meg még nem látta a sorozatnak az elét, nyugodtan kezdje el nézni, meg van csinálva a teljes gameplay list. Jelenleg ugye most a 16. résznél tartunk. Jó, azt is lehet nyugodtan csekkolni, vagy akár TikTokon is bekövethettek, nézhetitek ott is a kis mini promo videókat, amiket amúgy YouTube-on is ugyanúgy láthattok, meg mivel innen teszem föl a TikTokra ezeket a kis rövid videókat. Na jó, ma még 100% hogy leszek. Jövök majd egy nagyjából 10 percen belül. Addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!